Toyota CHR Plus-t beszéljük ki részletesen. Egyszerűen, hogy könnyen fel tudd olvasni. A CHR Plus egy modern elektromos SUV, ami főleg a dizájnnal és a Toyota megbízhatóságával akar kitűnni. Méretben nagyobb lett, mint a régi CHR, hosszabb és szélesebb is, így belül valamivel tágasabb, de a sportos forma miatt hátul még mindig nem a legjobb a helykínálat, főleg fejtérben. A csomagtartó is nagyobb lett, de inkább átlagos, nem kiemelkedő. Menet közben az alapmodell körülbelül 0-100 km/h 8 másodperc, ami teljesen jó a hétköznapokra. Nem sportautó, de elektromosként így is gyorsnak érződik. A fogyasztás körülbelül 15-17 kWh per 100 km, ami jónak számít. A hatótáv pedig körülbelül 400 km, ami elegendő a mindennapi használatra, akár több napra is. A vezetési élmény inkább kényelmes és nyugodt. Csendes, simán gyorsul, nincs váltás, városban nagyon kellemes. Hosszabb úton is használható, például Budapestig kényelmesen el tudsz vele menni, viszont nem a legjobb választás, ha sokat kell tölteni útközben. Tölteni lehet sok helyen, de nem mindig olcsó, és nem olyan kényelmes, mint a Tesla saját rendszere. És akkor a versenytársak. Ugyanennyi pénzért már ott van a Toyota BZ4X, ami sokkal nagyobb, tágasabb SUV. Ott van a Tesla Model 3 is, ami hasonló árban erősebb, gyorsabb és jobb teljesítményt ad. A BYD is nagyon jó ajánlatokat ad mostanában, sokszor jobb ár-érték aránnyal, viszont jelenleg még nem gyárt Magyarországon, és a CHR Plus sem igazán elérhető még itthon. Megnézni is nehéz egyelőre, bár ez gyorsan változhat. A jó dolgok közé tartozik a kinézet. Sokan szebbnek tartják, mint a Teslákat, főleg mert sportosabb és egyedibb. Kényelmes, csendes, és a Toyota megbízhatósága is nagy előny. A fogyasztása jó, így hosszabb távon nem drága fenntartani. A rossz dolgok. Még mindig drága. Nem a legerősebb, hátul szűkebb, és a töltés nem annyira kényelmes, főleg ha nincs otthoni töltőd. A Tesla rendszere például jobban ki van építve, és néha akciókkal olcsóbban is lehet tölteni az alkalmazásukban. Összességében a Toyota CHR Plus egy stílusos, kényelmes elektromos SUV, ami dizájnban erős, de teljesítményben és árértékben nem mindenkit fog meggyőzni. Az ára jelenleg körülbelül 15 millió forint körül van, amiért már nagyon komoly alternatívákat is kapsz.